napot kívánok! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a kedves megjelenteket az Egyházi Emlékek Karcagon című könyvnek a bemutatóján. És nagy tisztelettel köszöntöm ennek a könyvnek a megálmodóját, dr. Fazekas Sándor képviselő urat. Engedjék meg, hogy úgy szólítsam, hogy miniszter urat. Tisztelettel köszöntöm Dobos László polgármester urat, Kovács Szilvia alpolgármester asszony. Köszöntöm a képviselőtestület megjelent tagjait, és a könyvnek a segítőit, először is Osváth Csaroltát, aki a könyvet szerkesztette, Galvis Tamás, aki a könyvnek az egyik létrehozója volt, és szintén szerkesztője, és aki a könyvet gondozta, Kaszás Katalint. És még szintén szeretném köszönteni Bosnyák Imrét, aki a gyűjtő munkában nagyon sokat segített. Azt gondolom, hogy ez a délután számunkra ünnep, hiszen megjelenik itt a múlt, ebből szeretnénk erőt gyűjteni, és egy kicsit úgy szeretnénk előrevetíteni a jövőt is. És elsőként szeretném felkérni Horváthné Pandor Tündét egy versnek az előadására, mégpedig Arany Jánosnak a Fiamnak című versét adja elő. Arany János fiamnak. Hála Isten, este van megint, mával is fogyott a földi kín. Benn magános, álmagyertya ég, kívül leskelődik a sötét. Így soká, fiacskám, miért vagy ébren, vetve ágyat puha melegen, kiskacsóit összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Látod, én szegény költő vagyok. Örökül hát nem sokat hagyok, legfőjebb mocsoktalan nevet, a tömegnél hitvány érdemet. Ártatlan szívedben, a tavasz kertében, a vallást ezért öntözgetem. Kiskacsóit összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem, mert szegénynek drága kincs a hit, tűrni és remélni megtanít, s néki még a sír rá nem lehel, mindig tűrni és remélni kell. Ó, ha bennem is, mint egykor, éppen élne a hit, vigaszul nekem. Kiskacsóit összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Majd a játszótársaid közül munka híjjel. Úgy lehet korán, s idegennek szolgálsz, ki talán szeret, de mostohán. Balzsamul a hit malasztja légyen, az elrejtett néma könnyeken. Kiskacsóid összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Majd, ha látod, érzed a nyomort, melyet a becsület vállahort, megtiporva az erényt, az észt, míg a vétek irítségre készt, s a butának sorsa földi éden, álljon a vallás a mérlegen. Kiskacsóid összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. És ha felnövén tapasztalod, hogy apáid földje nem honod, s a bölcsőt s koporsót közti űr, századoknak szolgált mesgyeül, lej vigasztalást a szent igében. Bújdosunk e földi téren, ki
kiskacsóit összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Ó, remélj egy jobb hazács benne az erény diadalát, mert különben sorsod és a föld Isten ellen zúgolódni költ. Járj örömmel, álmaid egében, útra valód egy csókom legyen, kiskacsóit összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Népdalcsokrát. Most pedig szeretném fölkérni dr. Fazekas Sándor miniszter urat, a könyv megálmodóját, hogy beszéljen arról, hogy mi is volt a célja ennek a könyvnek, mi volt a szándéka. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, polgármester úr, tisztelt plébános atya, szeretettel köszöntök mindenkit a mai könyvbemutatón. Nagy megtiszteltetés számomra az, hogy elmondhatok-e néhány dolgot erről a kötetről, meg a szerény, de mégis számunkra nagyon fontos kötetről, hiszen karcagi családok, karcagi hitélet elevenedik meg a napjain. És köszönöm a elismerést, hogy megálmodója lennék ennek a kötetnek. Azt hiszem, ez egy közös gondolkozásnak az eredménye, hiszen ahogy 2015 közeledett Szent István király megkoronázásának az évfordulója, fölmerült többekben itt a közéleti egyházi személyiségben az, hogy érdemes lenne egy olyan kiadványt megjelentetni, amely a családok oldaláról mutatná az egyházi életet, amely rögzíti azokat a dolgokat, amelyek lassanként a múlt homályába vesznek, a 20. századba nyúlnak vissza, egy olyan forgatagos, bizony nagyon nehéz időszakba, amikor a családok is komoly megpróbáltatásnak voltak kitéve. És ma még, illetve akkor nagyon sokan éltek azok közül, akik mindezt átélték, vagy ha nem ők, akkor is az unokáik, a gyermekeik, azok velünk voltak, velünk vannak, és megvannak a fényképek, megvannak a családi emlékek, és ezt egy kötetbe foglalva maradandóvá és hozzáférhetővé lehet tenni. Ezért is született az a megkeresés, amit még 2015-ben, Szent István király koronázásának 1015. évfordulóján küldtem el a
körzetnek, a választó körzetnek a polgármestereihez, egyházi vezetőihez, hogy gyűjtsük össze ezeket a kincseket, fotókat, a hozzájuk kapcsolódó történeteket, keresztelőkről, jeles családi eseményekről, esküvőkről, konfirmálásokról, első áldozásokról, bélmálásokról, és én örülök annak, hogy nagyon sok család ezt fölvállalta, összegyűjtötte a relikviákat, és egy szorgos gyűjtőmunka előzte meg a kötetet, amely ezt követően került a nyomdába, és ma megismerkedhetünk vele. Én nagyon örülök ennek, mert hogyha megnézzük, majd a kis tisztelt jelenlévők megnézik a könyvet, forgatják annak a lapjait, hát akkor látszik, hogy egy hihetetlen változékony időszak az a száz év, nagyjából száz év, amit átfog. Nagy Magyarország, az első világháború, a kommün, aztán a volti rendszer évtizedei, a második világháború, a koalíciós idők, utána a sztálinista diktatúra, a kádárizmus, a kettő között egy határban az 56-os forradalom, utána a rendszerváltás, mind-mind végigvonul valahol az embereknek az életén, az arcokon, a viseleten, a szokásokon, az egyházi életen. Mártírok vannak benne, és üldözöttek, szenvedők, olyanok, akik a hitükért bizony nagyon sokat kellett, hogy tűrjenek. Nagyon sok áldozat van ebben a könyvben, és azt hiszem, hogy ezért is fontos, hogy megálljunk egy pillanatra, és amikor majd lapozzuk, jussanak eszünkbe azok a kiváló emberek, akiknek az élettörténetét magában foglalja. A történelmi egyházakról van benne szó, közösségekről, családokról, emberekről és életutakról, és ezáltal is betekintést nyerhetünk egy olyan időszakban, ami bizony mögöttünk van, de fontos, hogy a jelennek is az alapja legyen. És olyan különlegesek talán a kötetből, hogyha néhány dolgot kiragadok, mindenképpen ide kívánkozik, háborús élmények, Erdélyből hazahozott, 1917-ben Erdélyből hazahozott harang darab például, amely Gyergyóvárhegyről származik, megjelenik benne. Elég arra gondolni, hogy Orosz Pál lelkésznek az életútja, a kapcsolódási pontok, az építő munka, amit végzett, és aztán az, hogy miképpen tudta az utókor, miképpen tudtuk mi elismerni mindezt a teljesítményt. De említhetném Török Vince református lelkészt is, aki hát milyen nagy távolság van a Kun Ferenc, dédnagyapám volt gyakran nálunk vendégségben. Ő is egy ilyen legendai alakja ma már, azt hiszem, a karcagi közéletnek, a karcagi történetnek, hiszen abban az időben egy nagyon eleven közösségi élet volt, épp úgy, hogy Orosz Pál idején a katolikusoknál, úgy Török Vince idején a reformátusoknál, sőt, ők egymással is nagyon jó viszonyban voltak, és sokat hallhattunk róluk. És egy közelebbi dolog, Kornyák Lóza Stefánia, a nővér, aki városi önkormányzattal elismerést is kapott, és évtizedeken keresztül egy hihetetlen hosszú élet során kísérte figyelemmel a karcegi történéseket és az életet. De felújítása a kápolnának, a Vasút utca és a Sugárút sarkán éppen úgy benne van, mint a Kálváriának a megújulása, sőt még Habsburgoktól az avató beszédés, amely mutatják azt, hogy a történelem miképpen áll helyre, illetve miképpen nő át a közelmúltba, a félmúltba, és ezáltal is oda irányítja a figyelmünket arra, hogy a család, a közösség által létrehozott egyházaink azok milyen hihetetlen értéket jelentenek, és milyen menedéket is egy gyakran viharos és átalakuló korban. Hát én kívánom, hogy ez a kötet is legyen egyfajta menedék a karcegi családoknak, a környező településekre mutató szálakkal együtt, és legyen egy kedvelt, gyakran forgatott olvasmány. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, én szeretném megköszönni mindenkinek a közreműködését, azoknak, akik szervezték önkormányzati oldalról, a egyházak részéről is a gyűjtőmunkát. Én is szeretném megköszönni külön Gulyás Zsolt atyának, aki összefogta ezt a kötetet, a hátteret biztosította, Osváth Sanótának a kiváló szerkesztői munkát, Galisz Tamásnak a kivitelezést, Kaszás Katalinnak, korábbi FM munkatársamnak azt, hogy a szervezésben végig segítette a munkát, Bosnyák Imrének a lelkes odafigyelést és a gyűjtő munkát, és mindenkinek, aki a családok oldaláról vette a fáradtságot, az energiát és időt nem kímélve válogatta ki azokat a dokumentumokat, amelyek a maguk nevében egyébként páratlanok, hiszen rögzítik azt a pillanatot, ami soha nem tér vissza. És ott vannak rajta olyan emberek, akik már generációkkal ezelőtt
éltek, és akár a családok, akár a tágabb közösség szempontjából is értékes teljesítményt adtak fel, részei voltak annak az életnek, amely a múlt ködébe vész, de mégis itt van most újra előttünk, és ezáltal biztos vagyok benne, hogy erőt és élményt is fog adni majd nekünk, amikor a kötetet forgatjuk. Kellemes olvasást kívánok mindenkinek, és még egyszer köszönöm a közreműködést. És akkor most szeretném fölkérni Osváth Csaroltát, a szerkesztőt, ide mellém is a könyvről mindazt, amit a szerkesztés kapcsán látott, amit érzékelt, érzett, azt mondja, illetve hozza meg velünk. Köszönöm szépen a szót, nagyon nagy szeretettel köszöntök itt mindenkit, nagyon meglepett, hogy ilyen sokan eljöttek és kíváncsiak erre a kötetre, és hát bevallom, én soha nem nem élt izgalommal készültem erre a találkozóra, mivel hogy abba bíztam és abba reménykedtem, hogy azokat az embereket, azokat a családokat, azokat a történeteket, akiket megismertem ebből a könyvből, azokat itt fel tudom ismerni, vagy legalábbis találkozom velük, vagy az utódaikkal valamilyen közvetlen kapcsolatba kerülhetek, mivel hogy az alatt az idő alatt, amíg ezzel a könyvvel foglalkoztam, hát teljesen benne éltem ebben a karcagi millióben. Úgyhogy most nagyon-nagyon meg vagyok illetődve, hogy itt lehetek önökkel, mert azt hiszem, hogy egy szerkesztőnek az életében ez egy különleges és kivételes feladat, mert azt hiszem, hogy ilyet még senki nem csinált. Tehát, és ez csak úgy jöhetett létre, hogy önök beavattak tulajdonképpen utólag teljesen ismeretlenül engem is a saját életükbe, és nem bánták azt, hogy esetleg ebből, vagy szerették volna, hogyha ebből egy ilyen sokak kezébe eljutó kiadvány készülhet. Hát képzeljék el azt a szituációt, amikor mi együtt dolgozunk Galisz Tamással hosszú évtizedek óta, és több könyvet hoztunk már létre, elég sok kiadvány van mögöttünk, amikor a kezembe adott két nagy mappát, ilyen papír mappát, és azt mondta, hogy ebből könyvet kell csinálni, csináljunk belőle valami jót. És én kinyitottam, és hát fotók voltak benne, semmi más, néhány lista, néhány apró szöveg. Hú, mondom, hát ez, ebből hogy lesz egy könyv, vagy hogy fog ez összeállni? És hát elkezdtem olvasgatni, elkezdtem lapozgatni, nézegetni, láttam, hogy bizonyos családoktól, bizonyos nevekhez kötődnek családi fényképek, kötődnek olyan történetek, amik a közösségi hit életnek a dokumentumai, és voltak újságcikkek ilyen-olyan formában. Hát gondolkodtam rajta, hogy jön ez valahogy, hogy rakható úgy össze. Volt egy olyan variáció, hogy először tényleg név szerint, hogy kitől származnak ezek a dokumentumok, és akkor úgy megyünk végig, és úgy rakjuk össze a könyvet. Aztán egyszer csak úgy megjött a megvilágosodás, hogy hát ez így nem lenne jó, mert igazából itt van néhány meghatározó családi történet, emberi történetek, olyanok, hogy születéstől a halálig, és végig lehet kísérni, és ugyanakkor vannak olyan emlékek benne, ami a karcagi vallási életnek, ennek a közösségnek, a református, főleg a református és katolikus közösségnek az életét, az ünnepeit mutatja be azokon a személyiségeken keresztül, akik itt meghatározóak voltak ebben az időben. És ugyanakkor van egy olyan rész a dolognak, ami az itteni épített örökséggel kapcsolatos, azokkal az emlékekkel, ami az iskolától, a templomoktól, az iskolán át a temetőig sok mindent be lehet mutatni. És akkor alakult ki ez a hármas egység a könyv szerkezete, hogy az első részben a család és az egyház,
a második részben az egyházi személyiségek, meghatározó személyiségek és az események, és a végén pedig a templomok, iskolák és a temetők, sírkertek fejezet alakult ki. Na, ezután kellett szétválogatni ezeket a fotókat, és ezután kellett összegyűjteni azokat a történeteket, amik nem voltak meg. Mert ugye én kaptam egy fotólistát, és hozzá neveket. És úgy gondoltam, hogy ehhez szükséges azokról az emberekről is tudni valamit, és írni valamit, akik szerepelnek ebben. És akkor kötöttek össze engem Bosnyák Imrével, akinek én elküldtem azt a listát, hogy ezekről az emberekről kellene valamilyen történet, hogy kik ők, hol élnek, mit csináltak, kik voltak, milyen szerepük volt Karcag életében. És akkor Imre, akivel én most találkoztam itt először személyesen, akárcsak Gulyás atyával, végigjárta ezeket a családokat annak a listának az alapján, és összegyűjtötte, és képzeljék el, a mai világban kézírással elküldte ezeket a történeteket, és mi ezeket beüttük számítógépbe, és ezt kellett beszerkeszteni azokhoz a fotókhoz, amikhez ezek a képek illettek. És ezek után ugye szétválasztottuk a három fejezetnek a történetét, és ezek után kellett azonosítani, hogy akkor melyik kép kitől származik, honnét van, pontosan mi van rajta. Ugye én nem vagyok karcagi, nem ismerem annyira a várost, nem ismerem annyira az épületeket, és hát ugye az évszámokat, a helyeket, a személyeket össze kellett illeszteni, hogy az a család, aki itt szerepel, az a másikban, másik oldalon, hogy szerepel ki, kinek a szülője, a gyereke, és így végigvezetni, úgyhogy olyan családfákat rajzoltam én otthon, hogy el se tudják képzelni, és akkor kapcsolódott be, vagy kerültem én kapcsolatba Gulyás Zsolt atyával, aki pedig abba segített, hogy ezeket mind pontosítsuk. Ő tudta, hogy ki kicsoda, ismerte az egész anyagot, ugye én azt hiszem a gyűjtésben is részt vett, és akkor elkezdődött a közös munkánk esténként, mert ugye mind a ketten végeztük a napi feladatainkat, és esténként telefonon, e-mailen küldözgettem neki a képeket, ő visszaírta, hogy akkor ki van rajta, hogy van rajta, mi a pontos, lektorálta a dolgokat, megbeszéltünk mindent, végigvettük a fejezeteket, milyen sorrendben legyen, hogy legyen, és nagyon-nagyon élvezetes és különleges feladat volt. De hát azt is el kell mondjam, hogy vele is itt találkoztam személyesen először, tehát ez egy nagyon érdekes, a mai világra jellemző, hogy így interaktívan lehet dolgozni. Úgyhogy én azt tudom mondani, hogy az én a szerkesztőként az én számomra ez az eddig az életemben az egyik legérdekesebb, legkülönlegesebb és legfelelősségteljesebb szerkesztői munka volt. És nem mondhatom azt, hogy a csúcspontja, én ugyan úgy érzem, de ezt addig, amíg önök nem látták és nem mondják azt, hogy ez így rendben van és jó, addig én ilyet nem mernék mondani. De nagyon-nagyon boldogan dolgoztam bele, és ez ritka pillanat az ember életében. Köszönöm, hogy meghallgattak, és remélem, hogy szívesen forgatják. Köszönjük szépen. Igen, Tamást is megkérjük. Köszönöm szépen, hogy belebeszélhetek, mint mindenben. Általában én kiadó szoktam lenni, és nagyon nagy megtiszteltetés volt, hogy most hátrébb húzódhattam, és miniszter úr kiadósága mögött én a kivitelezéssel kellett csak foglalkozzak. Tényleg nagyon nagy megtiszteltetés volt, mert mi nagyon sokat és jót dolgoztunk miniszter úrral többször is, és akkor előkerült ez a munka, és megláttam, hogy
hogy miről is van szó. Ugye a Kati elővette egy olyan mappát, hát itt többnyire idősebbek ülnek. Én meg mint idős állok itt a pulpitusnál, úgyhogy ez egy nagyon érdekes helyzet. Mi 10 évvel foglalkozunk egyébként idősekkel, úgyhogy azért örülök, hogy legalább őket látom. De ők akkor el tudják azt képzelni, vagyis hát inkább azt nem tudják elképzelni, hogy milyen ma egy szép könyvnek az előkészítő anyaga. Minden digitális, minden e-mailen közlekedik, minden számítógépen van. Én meg láttam egy ilyen 19. századi, lehet, hogy Móvic is valami ilyesmi anyagleadással dolgozott, amikor könyvet készült kiadni. Kaptam egy ilyen felhő mintájú, ilyen rajztábla hordozó, nem is tudom, minek hívják rám, mert a szónak se tudom a jelentését, ilyen rajz. Rajzmappa. Kaptam egy ilyen rajzmappát, kibontottuk, és tele volt fényképpel, meg kézzel írott szöveggel, és ezt kellett valahogy megcsinálni, úgy, hogy ebből lehessen nyomtatni, hiszen ezek az 50-60 éves képek, ezek nem igazán alkalmasak arra, hogy nyomtatásba kerüljenek. Tehát ez kellett egy olyan fajta, és most egyáltalán nem próbálok valami misztikus dolgot előadni, hanem azt próbálom elmondani, vagy érzékeltetni viszonylag röviden, hogy micsoda nagy dolog az, hogy egy 50 éves képből egy digitális eljárásra egy olyan anyag születik, amit ki lehet aztán nyomtatni, és mikor ránézünk, akkor látjuk, hogy mi van a képen. Ez nem egy egyszerű feladat, ez egy, a könyvben benne is van egyébként ez a Colorcom stúdiója, kifejezetten festményekkel és fotókkal, régi fotókkal foglalkozó társaság. Egy ember ezzel foglalkozott körülbelül 2 hetet, hogy bevitte a számítógépbe a fényképet, elrajzolgatta, retuságatta, illeszgette, mozgatta, és azt mondta, hogy na, akkor kész. És egy ilyen kép az körülbelül 3-4 órát vett igénybe, és ez egyáltalán nem túlzás, és 114 darab kép van benne, úgyhogy el tudják képzelni, hogy micsoda munka volt. Ugye az egyik nagyon-nagyon izgalmas és szép feladatom volt, és ezt mondtam a miniszter úrnak is, de a Sacival álmodtuk meg ezt a szót, hogy ez egy egyháztörténeti, vagy vallástörténeti ilyen kiindulópont, vagy mérföldkő. Nem születik ilyesmi kiadvány, higgyék el nekem, én elég sokat készítek. Ilyen típusú kiadvány nincs, és ez egy borzasztó nagy kincs. Az én osztályfőnököm, aki egy néprajzkutató volt, egy nagyon öreg néni volt, amikor én 14 éves voltam, és most volt a 35 éves találkozónk, és most is pont úgy néz ki, pedig eltelt közben 35 év. És ő azt mondta, hogy az ember 200 évet lát hátra. Most ezzel a könyvvel mi elértük azt, hogy akár 500-at is látunk hátra, és ez csak Karcagon van ilyen. Higgyék el, hogy ilyen könyvet nem csinált senki, úgyhogy miniszter urat majd titokban mindenki tapsol meg még egyszer, mert kitalálta ezt a dolgot. Szerintem nagyon nagy dolgot csinált, nem 200 év, hanem Karcagon 500, 600 vagy akár 700 év is lehet. Persze nem tudjuk, ez nem egy pergamen, nem tudjuk, hogy ez a nyomtatechnikai eljárás van-e olyan jó, mint a régi kódexek, a régi pergamenekre írt szövegek. Reméljük, hogy nagyon sokáig kitart, hát a mi életünkben teljesen biztos. Örömteli lapozgatást, és gratulálok Karcag városának és az alkotóknak, hogy ez létrejött. Köszönöm, hogy belebeszélhettem megint. Köszönjük szépen. Én is szeretnék egy pár gondolatot hozzáfűzni. Azzal együtt, hogy számomra is nagyon fontos volt ez a gondolat, hogy itt a Karcagi Katolikus Egyházközségnek a történetét jobban megismerjem, és hogy valóban a képek azok beszélnek. És nem véletlen volt az, hogy elsőpintekes betegeket, akik közül már többen nem élnek, látogattam és kértem tőlük régi képeket. És valóban föltárulkozott előttünk az, hogy az államosítás előtt milyen nagy egyházi élet volt, de az idősebbek még emlékeznek rá, tehát akár a kalott, akár a kalász, vagy éppen emlékszünk még a volt könyvtár épület, ami szintén katolikus épület volt, és egy nagy-nagy közösségi élet folyt. Vagy nem tudom, nagyon tetszett nekem, amit a Szendrei Emmától kaptam képet, a nagymama, aki csigát csinált a plébánia udvarán, és ott állt mellettük a Szalai László plébános úr. Szóval, hogy
föltárult nagyon sok dolog, és tudom azt is, hogy ez a könyv szinte csak egy metszet, tehát még nagyon sok fénykép van, tehát azt gondolom, hogy lehet, hogy kellene még egy másik könyv, ezt közben Saroltával is beszéltünk, mert talán most tudnánk még több embert megszólítani, hogy milyen kincsek rejtőzhetnek még a fényképek között, ami egyébként sokkal, de sokkal többről szól. A Plébánia weboldalán is megjelentettük ezeket a képeket, így is kértük el, és én most is bátorítom önöket, amik vannak képek oda haza, ami a hitéletről szól, első áldozások, bérvállások, vagy a reformátusoknál éppen a konfirmálások és a szép egyház ünnepek, hogy ezekre kíváncsiak vagyunk, és egy-egy régi kép nagyon sokat tud mondani, főleg azoknak, akiknek nincsen. Tehát nem tudom, valaki mondta, hogy a weboldalon nézett egy-egy képet is, hogy látta a nagymamáját fiatalon, vagy éppen kislányként. Bennem többféle gondolat is megfogalmazik, ami miatt nagyon nagy jelentősége van ennek a könyvnek, hiszen ez nem egy képes könyv akar lenni, hanem rámutat a szüleink, nagyszüleinknek az élő hitére, ami az előző rendszert is kibírta. És valami olyasmi fogalmazódik meg bennem, hogy a hitnek az átmentése. Hogy tudjuk azt a hitet átmenteni, ami a nagyszüleinkben benne volt. Semmilyen rendszer, semmilyen ideológia nem verte ki. Egy-két dolgot szeretnék elmondani, így az adatok, mondjuk ez ugye a karcagi egyházközség, a katolikus egyházközség életéről szól. 1769-ben jelent meg az első plébános, Illés Antal. Én vagyok a 20. plébános, tehát ugye a reformáció után. Itt Karcagon összesen 64 káplán szolgált, és az az érdekesség, hogy 84 év után jelent meg az első káplán. Tehát 84 év után, 1853-ban jegyezzük az első káplánt, aki a plébános mellett szolgált. Ez azért érdekes, mert hogy a háború előtt 3 káplános hely volt Karcag, és nagyon nagy egyházi élet folyt, ahogyan említettem is. Reformátusok vannak többségben, és az a helyzet alakult ki, hogy mégis, mintha katolikus képek több számban jelent meg, de ez inkább csak a gyűjtő munka volt, hogy jobban nekiálltunk is. Én magam is kutattam és keresgettem ezeket az emlékeket, de épp a héten a Kossuth téri iskolában tartottam hittanórát, és a déli harangszót hallgattam. És olyan nagyon szív volt, mert mind a két templomnak szólt a harangja egyszerre. Olyan volt, mintha a két templom úgy beszélgetett volna, vagy imádkozott, hogy milyen szép lenne, de azt gondolom ez a célunk, hogy együtt szolgáljuk a Jóistent, és hogy a keresztény Magyarországot együtt kell megvalósítanunk. Hát ez a cél, ezt azért is mondom, mert itt Karcagon egyre kevesebb olyan család van, akik csak katolikusokból, vagy csak reformátusokból állnának. Nagyon sok vegyes család van. És azt gondolom, hogy amikor itt megjelenik az egyház és a család, akkor pont a családi egységet kell szolgálni nekünk is, hogy a vallás az nem lehet választóvonal. Aztán még egy fontos gondolat, így a hitmentésével kapcsolatosan, megmaradásunknak a feltétele két dolog, az egyik a nemzeti öntudat, a másik pedig a keresztény tudat. És most ez nagyon szépen kapcsolódik össze, mert a múlt héten láthattunk egy filmet, a Kunok világa, illetve hogy a 21. században is kunok maradunk, ez is a Fazekas Sándor miniszter úrnak köszönhető, és ott hangzott el ez a mondat. Én azt gondolom, hogy a nemzet öntudatunkat, hogy kik is vagyunk, ez a film erősíti. Ez a könyv pedig arra akar ráerősíteni, hogy a keresztény öntudat az legalább annyira fontos, hogy élő hitűek legyünk. Valaki mondta, hogy az előző rendszert ki tudjuk küszöbölni, hogy újra
helyreálljon az a rend, ami a bolsevizmus előtt volt, az legalább 70 év. És valóban úgy gondolom, hogy ez hosszú folyamat. Itt Karcagon is több egyházi iskola van, és hiszünk abban is, bízunk benne, hogy akkor, amikor akár az önkormányzati iskolákban is már van lehetőség hitoktatásra, akkor valamilyen módon olyan emlékeket plántálunk ezekbe a gyerekekbe, ami majd kapaszkodó lehet a későbbiekben. Hogy nem csak a betű és a szám vésődik be az elménkbe, hanem az imádság is. És ez egy nagyon-nagyon hosszú folyamat, hiszen azok, akik az előző rendszerben nevelkedtünk, nem volt lehetőségünk arra, hogy a hittel igazán találkozzunk. Tehát nem volt meg az a háttér, mint ami a nagyszüleinknek, hogy a családban, a templomban, az iskolában ugyanazt hallotta. És most nekünk ez a célunk, hogy ezt a hármat össze tudjuk építeni, és akkor, amikor keresztény Magyarországról beszélünk, akkor a gyökerünk is így indult el, amikor István királyunk halála előtt felajánlotta az országunkat a szűzanyának. Ezért vagyunk mi Regnum Mariánum, Mária országa. És akkor, amikor a történelem misztériumát nézzük, hogy hányszor el kellett volna tűnünk már a történelem színpadáról, és mégis megmaradtunk, és misztériumnak nevezzük ezt, akkor azt gondolom, mi vallásos emberek kimondhatjuk azt, hogy ez az isteni erő, ez az isteni segítség. És itt van az értelmiségieknek a felelőssége, hogy azt, amit meglátunk, azt valóban hogyan tudjuk életté váltani. És én nagyon hálás vagyok azért, hogy itt Karcagon több egyházi iskolán keresztül tudjuk a hitet továbbadni, a hitet menteni. És számomra ez a könyv ezért olyan jelentős, mert bizony az előző rendszerben a hitünkért is szenvedni kellett, és az adott erőt a nagyszülőknek, szüleinek, vagy akár nekünk is, hogy valóban két kézzel kapaszkodtunk a Jóistenben. És én most szeretnék is köszönetet mondani itt a könyvért, úgy, mint az egyházközség nevében, hiszen azt gondolom, mind a két felelkezett részéről, de a karcagi római katolikus egyházközség nevében mindenképpen nagyon hálásak vagyunk ezért a könyvért. Mind annak, aki ezt megálmodta, Fazekas Sándor miniszter úrnak, és akik segítettek ebben, és szeretném, hogy egy ilyen jelképes ajándékot elfogadnának most tőlem. Köszönetet mondani Kaszás Katalinnak. Szeretném Bosnyák Imrének is megköszönni a gyűjtő munkát és a sok utánadását. Tamásnak is szeretnék köszönetet mondani. És végezetül pedig a György István katolikus általános iskola igazgatónőjét szeretném ide szólítani, Kovács Miklósnék, aki pedig segített abban, hogy ezt a mai délután megszervezzük. Szeretettel adjuk. És végezetül szeretnénk köszönetet mondani azoknak is,
akik a segítségünkre voltak, fényképekkel, történeteikkel segítettek bennünket. Majd ők nekik szeretnénk így személyesen átadni a példányukat. Ha valaki szeretne, hogy dedikálja a miniszter úr, akkor majd a végén erre lehetőség van. Tessék? Vagy én is, hogyha valaki kéri, akkor természetesen én is. És akkor akik itt vannak, azokat szeretném megszólítani, a családtagokat. Először is Bosnyák Imrét. Aztán szólítom Csíkovács Imréné Décsei Erzsébetnek a családjából. Van-e valaki? Néhai Hajdú Jánosné, Kírják Mária, ő első printekes beteg volt, nagyon értékes képeket kaptunk tőle, nem tudtuk elérni a családtagjét, de majd én szeretném. Aztán itt van körünkben Kokmány Mária, tanárnő. Nagyon sok szép képet köszönhetünk. Orvosnagy Ispánné Kelei, de nem tudom, hogy itt van-e Juska néni. Látom, nincs. Nagy Istvánné Pádár Éva, őnek is a nagynénye Kisari Lajosné, a Gizikené, de talán még tetszenek emlékezni. Nagyon sok képet kaptunk tőlük, meg az édesanyjától. Pádár Lászlóné van-e körünkben. Pekár Imrét viszont láttam, aki kis minisztráns volt, és a Balpataki Béla atyában pedig külminisztráns volt. Rácz Erzsébetet is szeretném szólítani. Rácz Antalné Marika Ninitől nagyon sok képet kaptunk. Ő is első péntekes beteg volt, aki már nem él. Viszont a Rácz Túni bácsa Katolikus Egyházközségnek egyik jeles képviselője volt. Szólítom dr. Pergei Ditot. Közbeszólítom Somogyi Gabriellát. És közben szólítom Szabó Gyulánit. Mi van-e? Igen, van. Közben kérdezem, hogy esetleg a dr. Székely Csaba megérkezett-e? Nem? Igen. Szabó Lászlóné, Szendrei Emma. Köszönjük a Hornyák mama és a Hornyák Rúzsikának a történetét. Egy érdekes momentum, hogy Rúzsika, amikor belépett a rendben a kármilyen szerzetbe, akkor Edith Stein, akit azóta már szentté avatta, ő volt az egyik befogadója, és nem véletlenül kapta a Stefánia nevet, ugye a Szent István király miatt. Igen. Kollár Sándorné, Szabó Emília. A harmadik darab, az az ő kérdés határának a emléke. Köszönjük szépen! Ja, most igen, már a többi az emlékezés. Köszönjük szépen! És még egyszer szeretném megköszönni, hogy ezt a péntek délutánt így ránk szánták. Akik szeretnének még dedikáltatni, várjuk ide az asztalhoz. És nagyon szép hétvégét kívánok Önöknek, és további szép estét! Én, bocsánat, még a polgármesternek is szeretnénk így adni egy könyvet, így személyesen. Bocsánat. És az alpolgármester asszonyt is szeretnénk.
és szeretnénk önöknek emlékül adni majd egy-egy könyv példányt, egy-egy családba egy-egy könyvet talán tudunk adni, és forgassák szeretettel, és úgy bátorításként mondom, hogy azokat a képeket, fényképeket, amiket még tetszenek küldizni, nagy-nagy szeretettel várjuk, és a Plébánia honlapján is szeretnénk megjeleníteni, illetve hát, ha még adódik majd egy folytatásra, egy még bővebb könyv. Köszönöm szépen még egyszer, Isten áldjon Önöket, és jó esetleg. Ozsvágy Saroltával beszélgetünk, azt gondolom, hogy nem biztos, hogy számított ekkora pozitív fogadtatása, itt olyan szeretettel vették körül a bemutató után a karcagiak. Igen, hát nagyon nagy szeretettel érkeztem én is, de tényleg meglepett, hogy ilyen sokan eljöttek, és ilyen sokan kíváncsiak erre a különleges kiadványra, hiszen ez 15 családtól összegyűjtött fotódokumentumokra épült, és ebből kellett egy nagyon sokrétű és sokoldalú hitéletről szóló kiadványt összeállítani. Nagyon szép szerkesztői feladat volt. Épp ezt akartam mondani, hogy eddig azért nem ilyeneket csinált, ez egy kihívás is egy szerkesztőnek, nem amikor egyrészt ismeretlen területről, hiszen mondta, hogy most találkozott azért sokakkal először, tehát ismeretlenül kap anyagot, és abból kell úgy összehozni, mintha itt élnek Arcagon. Igen, hát ez a jó szó, hogy ez egy hatalmas kihívás volt, de nem csak nekem, hanem mindazoknak, akik részt vettek a könyv előállításában. De hát elsősorban nyilván egy olyan könyvet kellett előállítani, olyan könyvet megszerkeszteni, aminek nincs saját sztoria, hanem van egy általános gondolata, hogy mit szeretnénk bemutatni, és akkor erre kellett fölépíteni az egészet. Úgyhogy nagyon nehéz volt, de nagyon nagy segítség volt, amit kaptunk a szereplőktől és azoktól a segítőktől, akik itt Karcagon, Gulyás Zsolt atyától és Bosnyák Imrétől, akik összegyűjtötték a képi és a szöveg anyagot, amit kiegészítésként hozzá kellett tennünk, hogy a tartalom azért kifejezze azt a szándékot, amit be akartunk mutatni. Itt hallottuk, hogy több száz évre visszamenőleg fogunk most már majd adatokat találni, tehát történelmi dokumentumok is kerültek, gondolom, elő olyanok, amelyet esetleg máshol még nem is publikáltak. Valóban, de a könyv maga a karcagi hitéletnek a 100 éves történetét fogja össze, és ezek nyilván olyan sztorikat tartalmaznak, amik hát természetesen több száz évre is visszanyúlnak, hiszen akik elmesélik, hogy kerültek ide, hogy éltek itt, kik voltak az őseik, milyen családból származnak, azok hát nyilván több száz évre visszamenő történetet tárnak fel, vagy bele lehet gondolni, mert nem tudjuk, és hát vannak olyan dokumentumok, amik a temetőkről és az emlékekről, a sírkertekről szólnak, amik hát a múltat igazából dokumentálják, és hát ezeket, ha az ember felfejti, és utána néz, és utána olvas, akkor bizony egy nagyon szép régi történetet tud magának felépíteni ebből az egészből. Nagyon remélem, hogy ez sikerülni fog sokaknak. És hát ahogy hallgatom, az az érzésem támad, hogy megszerette Karcagot és a karcagiakat, akik azért konok-kunok. Igen, hát én ugyan a Dunántúlról származom, de az egész ország nagyon érdekel, és nagyon sokfelé utazom általában, és sok olyan vidékével az országnak ismerkedtem már meg egészen közelről, ami hát aztán a szívemhez teljesen közel állt. Több könyvet szerkesztettem a Káli-medencéről, akkor Tokaj-hegyaljáról, most legutóbb pedig Pécsről, és hát ez a friss gyermek a karcagi hitélet emlékei. És hát azt gondolom, hogy nincs lezárva, hiszen hallottunk erre utalásokat, hogy lehet, hogy lesz folytatás. Én azt kívánom, hogy legyen, és jó munkát kívánok ehhez. Köszönöm szépen, nagyon szívesen beleállnék egy újabb ilyen feladatba. Galisz Tamással beszélgetünk, aki elmondta itt a könyvbemutatón, hogy nem volt egyszerű összehozni a 18.-19. századi technikát a 21. századival, de azt gondolom, hogy ma már azért egy számítógépes szakember sok olyan problémát meg tud oldani, amit esetleg 100 évvel ezelőtt nem tudtak, hiszen ezek a fotók gyönyörűek a kötetben. Képzeljék el azt, hogy elővesznek a
kenyeres szekrény mögül egy fényképet, ami ott van 30 éve, poros, gyűrött. Az emúzió egy picit megkopott rajta, ettől lesz ilyen barna, és ezt ki kellene nyomtatni. Most hát akkor ezzel kell valami olyan technikai ilyen csodát csinálni, hogy egy nyomtatásban másnak is élvezhető legyen. Most ehhez olyan szakembereket hívtunk segítségül, meg olyan technikát, hogy egy-egy ilyen képpel, amiből van 111 darab a könyvben, egy-egy ilyen képpel két-három esetenként 4 órát foglalkozott egy ember. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon nagy munka volt, és a mai kornak a régi dolgok feldolgozásával igazság meggyűlt a baja. És hát azért azt gondolom, hogy ilyenkor régi képeket nézegetve az ember egy picit nosztalgiázik is, hiszen nézi azokat a viseleteket, azokat a dolgokat, amelyeket a fotó ábrázol, tehát ilyenkor egy picit úgy elgondolkozik azon, hogy milyen lehetett az, amit látott, tehát mögé képzeli, vagy ilyenkor csak a munka? Nem, én amikor ezeket megnézegettem, akkor anélkül különösebben tudtam volna, hogy ki van a képen, nem volt semmiféle kötődésem hozzá. Nagyon-nagyon bele tudom magam képzelni abba az időbe, mert én betegesen rajongom a 19. század elejéért. Szerintem az egy ilyen csoda időszak lehetett, de volt egy osztályfőnököm, aki néprajzkutató volt, és egy nagyon okos dolgot mondott, hogy mi 200 évet látunk visszafele. És hogyha az az ők nagymama vagy ők nagypapa, aki egyébként ezt a 200 évet a sorban a legvégéről prezentálja nekünk, meghal, akkor elugrott az a 20-30-40 év, amit ő nem mondott el esetleg. Na ez a könyv, azért vagyok nagyon-nagyon büszke erre a munkára, mert ez a könyv rögzíti ezt a pillanatot. Mostantól ez a 200 év, ez lehet 500 is, hiszen ki van nyomtatva, ott van benne. És hát nagyon-nagyon intim, nagyon-nagyon karcagi belsőségek, vagy belsőséges köröket ábrázol ez a könyv, hiszen élő emberek mesélnek arról, hogy ők hogy bérmáltak, hogy jártak iskolába, ki az ő nagymamája, ki az ő anyukája, hova járt iskolába. Ez nagyon-nagyon bensőséges, úgyhogy gratulálok az ötletgazdának is, hogy ezt így egyáltalán kitaláltam, mert szerintem ez egy ilyen vallástörténeti mérföldkő. És hát reméljük, hogy itt nincs vége, és lesz folytatása. Én nagyon-nagyon ezen vagyok. Remélem, hogy a város, és most már, hogy látják a könyvet, hogy van ennek értelme, sokkal több anyag fog összejönni, és ha sok anyag jön össze, akkor most már megvan a technológia, megvan a módszer, megvan a stílus, megvan a grafika, megvan a terv, minden megvan. Várjuk az anyagokat, és akkor ebből lesz még egy karcag kettő könyv. Gulyás Zsolt János úrral beszélgettünk, itt a Déréné Kulturális Központban volt egy nagyon szép könyvbemutató, a karcagi egyházi életet kicsikét bővebben megismerhettük belőle. Honnan jött ez az ötlet, és mennyi idő telt el az ötlettől a megvalósításig? Ugye Fazekas Sándor miniszter úrnak köszönhető az ötlet, meg a kezdeményezés, amivel én nagy örömmel csatlakoztam, mert hogy számunkra is fontos, hogy mindazt, ami még a régi világból ránk maradt, azt meg tudjuk őrizni. És a hit ugyanaz egy személyes dolog, de a szüleink, nagyszüleink hitéből nagyon-nagyon sok erőt tudunk meríteni. És számunkra is cél volt az, hogy magának a karcagi római katolikus egyházközségnek a történetét amennyire lehet rekonstruáljuk. És a képek nagy segítséget adnak abban, hogy ha ilyen villanásszerűen is, de több minden föltárulkozon számunkra ebből a világból. Hát innen jött az ötlet a miniszter úrtól, és emellé álltunk mellé, és nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy valóban keresztény Magyarországot építsünk, és annak egy része, hogy tudjuk a gyökereinket, tudjunk miből táplálkozni. Tehát akkor az elmúlt hónapok ezzel teltek. Itt szerkesztőasszonytól is hallottuk, hogy lehet, hogy lesz folytatás, hiszen ön is elmondta, hogy biztos, hogy vannak még otthon olyan fotók, olyan történetek, amelyeket jó lenne megismertetni a várossal. Mennyire voltak nyitottak, hiszen hallottuk, hogy 15 család volt az, aki ebben a kötetben közreműködött. Mennyire voltak nyitottak erre az emberek? Én azt tapasztaltam, hogy személyes megkeresések voltak azok, amelyek igazán megértették azt, hogy miről is lenne szó. Talán lehet, hogy elképzelni se tudták többen, hogy most miről is szólna majd ez a könyv. És valóban úgy gondolom, hogy sokan kimaradtak, és még sok értékek vannak a fiúkoknak a mélyén. Tehát én úgy gondolom, hogy ezeket a képeket mindenféleképpen szeretnénk megőrizni. Örülnénk, hogyha a családok rendelkezésre bocsájtanák, és akkor beszkenelnénk, és
amit én tudok ígérni, hogy a katolikus plébániának a honlapján a történetünkben szerepelnek ezek a képek, és én ezt szeretném bővíteni. Tehát szeretném még teljesebbé lenni. Talán akikben esetleg az van, hogy kimaradtunk valamiből, szeretnénk ezt a rossz érzést eloszlatni, és bízunk benne, hogy valamilyen módon lesz még folytatása ennek a könyvnek. Reméljük így lesz, akkor jó gyűjtőmunkát kívánunk, és akkor még egyszer gratulálunk ehhez az ötlethez, hiszen itt hallottuk, hogy nem nagyon van ilyen, tehát ez ilyen úttörő ebből a szempontból. Igen, köszönjük szépen!